Az a jó, hogy már csak gyenge autók lesznek. Persze. Most már csak lassan kell menni. Jó. Mi van még? Ez a kettő? Hát a Rally 2, amivel igen. abszolút ott kéne Majd jön menni. az Audi. Ez a Persze. csapás, hát micsoda. Olyan gumi, fullba felhúzva, jó idő, jó talaj. Hát az konkrétan ott a Frici autó Megjön ellen a kell Audi, menni. amivel tavaly karácsony. Meg jön a végére, akkor még az Audi, a az S1. Quattro. És most Tehát megvan csak erős autók maradtak a végére. Meg még a Forma autó is? Igen. Azt addig találtak ki, nekem attól ideg ránzásom van. De... Lehet, Na? hogy azt most már... Na mindegy. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Lap Timingban, ahogy látjátok, lesz ma velünk egy mentőautó, a másik oldalon pedig egy 340i, ami nem teljesen széria, majd bemutatják a fiúk, és hogy a mentőautó miért van itt, az is mindjárt ki fog derülni, már is kezdünk. Miért van itt? Mindjárt ki fog derülni. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Igen, miért van itt? A kérdésed jogos egyébként. Úgy mondtad be, hogy ahogy látjátok itt egy mentő, itt a világ legtermészetesebb. Persze. Sőt, mindjárt Az én kihúzunk környezetemben belőle. egyébként, hogy itt egy mentőautó, az a világ legtermészetesebb dolga, tegyük hozzá. Sajnos most talán én is megszoktam. Látod? Úgyhogy miért van itt a mentőautó, János? Egyébként az az egyik sztoria, Mindjárt megtudjuk. az egyik sztoria, hogy a Kakucsninnek már saját mentője van. Hát, Hogy ez tök menő. Nem, itt is fog szolgálni, meg itt lesz a telephelye, de alapvetően, ha jól tudom, be fog szállni ez az OMS-es mentőszolgálatnak a munkájába is, plusz betegszállítást is fog vállalni. Tehát, hogy ilyet tudsz venni külföldön valahol használtan, és utána valamilyen úton, módon be tudsz a betegszállítási rendszerbe csatlakozni, de szerintem erről Csabi többet tud, mert ő többet találkozott olyan mentővel, ami nem Igen, OMS-es. hát ugye a versenypályákon előfordul, hogy van saját tulajdonú, vagy a nem OMS, hanem a privát mentőszolgálatok által tulajdonolt autó, ami akár egy helyszínre ki És van akkor csak a helyezve. rendezvényre, csak a mentős meg az ápolót kell bérelni Igen, gyakorlatilag? sokkal olcsóbb, mint ha mentőautónak is oda kell jönni. Előfordul egy versenypályán, ahol sok rendezvény, hogy jó, ha van helyben mentő, és akkor csak a személyzetnek kell aktuálisan jönni, úgyhogy nyilván ez előnyös. Nyilván miután az idő eredménye valami keveset számít, De ezért... hogy nem, hát a legfontosabb, hogy Hát a beteget mennyi idő alatt viszik. Igen, és van betegünk is, csak már elő van nektek készítve. Jó nehéz, hogy ússzon a hátulja, mert Eduard fekszik hátul. Valamelyikőtöknek hátra kell majd mennie, aki elveszti a fogadást, mert ő az orvosi helyen fog Eduarddal kommunikálni, és egy ember vezethet. És csak egyszer kell menni, úgyhogy most elég fontos a játék, mert aki nyer, az dönt, hogy ő hátul ül hány, vagy hány elől. Te vesztettél, tudod-e? Igen, tessék? Te jobban beszélsz. Tessék, lehet játszani. Most nagyon... Nem, kedves János. Még el sem mondtuk, hogy hány lovas vagy. Mindjárt elmondhatod, csak előbb derüljön ki, hogy mekkorát szívtok. Na Kezdjük előről. rendesen. Mik tessék. vannak? Olló? Mondom, hogy neki kell a betegszállító. Gyertem! Mész hátra? Ne. Hány lovas? 163, ez a 2.2-es dízel, Ez egyébként nem rossz. egy automata. Majdnem, nagyon hogy még én is komoly. tudok vezetni, lehet mindkettőtöket hátra küldöm. Lehet, és te vezetsz. Na, az menő. Az csúnya lenne. Ha bekértem egyébként, hogy Jó a pakoljanak el, sapkád. nekem mondod, olyan melegen van. Megkértem, mindent pakoljanak el, hogy ne essen ki semmi. János, mit választasz? Vezetsz? Hát csak már, nem? De mennyire bírod hátul? Nagyon. Ha a formautót te vezeted, akkor ezt elvállalom én. Na, menjünk. Lehet haladni. Csak így spoilerezek előre. Inkább magamtól megyek a hátuljába, mint vigyenek. Ja! Ó, a betegünk. János, neked még ez is jól áll. Én vagyok a A kedves kis szerencsés. poloskával, amelyik mászik föl. Ide? Tényleg? Hol? kamerát, hogy így egyet. Óha, és itt van biztonsági öv is. Szirénázzak is? Azt, Ne. de jó. Na, Olyan hangos. Igen. óvatosan, János. És tudsz velük kommunikálni a kis Van egy ablakon? kis Hello. ablak. Ugye itt van könyöklöm. Itt látlak benneteket. Atya úristen. A Én is sötétben azt ül két mondom, ilyen nagyon sötét ésszel. alak. Ugye én tudom fogni az ágyadat, vagy benne itt kapaszkodok. Helyükben ezután lesz szükség a mentőre. És most láttuk őket utoljára. Jó műsor volt ez egyébként, csak elmúlt. Majd ordítsatok, hogy mi a sok. Ez még jó most. Oké. És itt menet közben mit csinálnak a mentősök vajon? Mert voltam amúgy sokszor mentőbe sajnos.
Igen? Úgy általában ilyenkor szoktak fölvenni az adat után. Ja, megkérdezik, hogy Kikérdezik, hívnak. lakszín, stb. Na. Siessünk, elvérzik a beteg! Siessünk! Mondom, siessünk! Ez már az! Ojjajjajjajjajjaj, ennyire nem? A beteg leesik az ágyról. Na mi van már? Nem olyan nagy az arcotok? Jók vagyunk! Remélem ez hangban meg lesz. Fejedet, ha belerakod a fejtámaszba, talán tudsz kapaszkodni. Ugye a lassítót más íven Jani, te mész csináljuk. az összes autóval ma már, tudod? Bassza! Ah, ez az egyenes, ugye? Ez. Nagy baj lesz. Ez az. Na figyelj. Anya, sik! Azt! Még bírjátok? Egyébként minden a helyén van. Amúgy a vagyunk. Jó! Injekciós tű is. Megpróbáljalak megszúrni. Azt most Egy gyors fájdalomcsillapítás. halmozott a hátrányos helyzetet csinálunk. Na, Atyaik, eddig jó voltál, most már nem vagy. ennyi volt. Ja. Ó, basszus. Na, elnézést. Elég lesz egy kör, Jó. köszönjük. Hát minden elismerésem, aki ilyenbe dolgozik. Hát abszolút. Nekem a betegek is. Inkább mindenki maradjon egészséges. Hát, ezt tudjuk ajánlani. Versenypályán lehetőleg ne sérüljön meg senki. Máshol se, ja. Hú, de jó ötlet volt ez. Hát, te is lejutottál. Le. A mentőautókör ideje 1 perc 20,17-es ezer. Van színes lámpa. Hoppá, Ó, de nézd. figyeld. És Oh, figyelj. hangulatvilágítás. Nappal mentő, éjszaka buli. Igen. Jaj. Jó van, látom, jól vagy. Na, vászatok elő, ha tudtok még járni. Basszus, ez de jó volt. Akkor nem volt. Kapcsolod le a villogását szerintem, hogyha nem tudod. Lekapcsolod? Igen, nagyon jó. Jó. Arcoskodtak. Figyelj, nem tudtad A kör jó alulmúlni volt, a leglassabb beteg időt, elhalálozott. mert a pedelek bicikli meg a Hell elektromos gokárt azok lassabbak. Hú. De a 21.02-es rendőr kombinál alig 2 lassak csak. Tehát a rendőrség meg a mentők egyforma tempót tudnak. Hát igazából az az igazság, hogy ennél sokkal komolyabb tempót lehetne menni, és Csak az sikítoztak hátul? Hát nem, az elején először, na mi van, mehetünk, mondom, mehetünk, vagy ott az első 2 kanyar, és akkor hajjajjajjaj, Edu meg hátul, Pedig ő feküdt, hát az csak bírnia hát kéne. háttal feküdt a, Jó, hova, itt hát ne hátsó válogasson. tengely fölött. Milyen a kör hátulról? Hát nem az igazi, nem az igazi. De így 9000 kör után azért tudtad, hogy hol jártok. Szerencsére, de Számoltál elég vissza. volt egy kör, tehát ha így el kéne menni a kórházig, akkor biztos rosszul lennék. Már attól, hogy Már el kell attól. menni. Janinak már mondtam, hogy ez 1 perc 20-as kör, ez igazániból nem tudott az utolsó lenni, őszintén szólva. Mert a pedelek, az én rollerem, meg a Hell elektromos gokárt, ezek mind lassabbak, úgyhogy Igazából menni kellett volna egy olyat is, hogy kinn a parkolóban pedig amikor valami nincs hátul háború van. utas, tehát lehet menni is, mert Igen, szegényeket Persze. itt kíméltem. Nem de baj. ez nem volt jó. Ezt kár szépíteni. Mondom, remélem hangban meg lesz a kommentár, mert az elején nagyon nagy arcuk volt. 2 kanyar elég volt, hogy Inkább beszek. Veszi a hang, inkább egy almát. Pici szünet, és akkor jövünk vissza a műsor komolyabbik felével, amikor nem humorkodást tesz, hanem gyorsan menés. mert ez vicces volt. Nekünk nem Nekem annyira. nagyon, igen. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatautó.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhozszállítással. patyolatautó.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Na, miközben Csabi rákcsálja a kis almáját, azért megkérdezem tőle, te beszéltél a tulajjal, Én beszéltem. Igen, egy 340i van itt mellettünk. Én abból látom, hogy óriás baj van, hogy Nankang Semi-Slick van rajta. Gondolom, nem csak ez a problémája a kocsinak. Nem, a kocsinak semmi problémája nincsen.
Majdnem széria, egy-két apróság változott rajta. A motor hardveresen nem változott egyébként, de az Tehát motor van benne. Motor van benne. Az jó, az jó. És a 340i motorja. A szívósor egy picit más, a kipufogó oldal kicsit más. Ezek nem számítanak hardveres változtatásnak? Hát a motoron belül nem. Blokk nem. Megvan egy ilyen tuning box is rajta. Úgyhogy gyakorlatilag ezek a módosítások, úgyhogy ilyen 450-500 lóerő között van valahol, nem tudni. Tehát akkor azért az M3-asokat leköpködi? Nem. Hát azért nem. 510 M3 Competition. 530 a facelift után, Na, de olyasmi. De hát az meg sokkal erősebb mindig, mint a gyári. Úgyhogy nem, azon kívül futómű a széria, a gumik, igen, semi-slick gumik vannak, de más elől, más hátul, más összetétel. Gyorsulásom volt már vele, és azt mondja, hogy most legutóbb 3.9-et gyorsult például. Ami egy 340-től az egész alázatos, igen. Nálunk meg kell nézni, hogy be tud-e fordulni, mert nyilván az lesz a de legfontosabb. geometriában elvileg a széria geometria van rajta, tehát nem az, hogy függőlegesen van állítva, hogy ne forduljon, vagy gyorsuljon, úgyhogy bízom benne, hogy azért jó lesz. 340 és a 440 is nagyon jókat ment itt, sőt a korábbi MS-ekkel fölvette a versenyt, úgyhogy ettől is gondolom azt várjuk. Most annyi, hogy kiment a leggyorsabban 2 körön. Hogy az vár. Menj el Jani most. Melegítse. Ja, de még szeretnék kiheverni. Ő még almázik meg pihen. Igen. Az nem rossz. Az nem bizony. 18? Hát ez így hűvös van, egyébként már 28 fölött van. Igen, 28-6. Olyan rossz. Szóval a 77-es rajt nem rossz, mert a Mitsubishi voltak 80-ak, amikor jól sikerült elrajtolni. Igen. Azért az... És azért az erőben még odébb volt. Hajjaj. Jó, hát itt meg a váltással nem kell küzdködni. Na hát igen, ez meg. Az a modern világ. ...12, az is ilyen 13-ak, 15-ök voltak. 18 volt a legjobb Mitsubishi. Jó, nem is 44-es időt várunk, azt azért ne felejtsd el. Persze. Nem, hát azért M3, M4 környékén azért nem kéne oda érni. Na, ott kiúszott neki. Na, halljuk. Na. Az első kör ideje 47,212 másodperc, az összidő 1 perc 30,22 másodperc. Hát igen, a korábbi M3, M4-et azt megveri. Hát de a régit. Igen. De az M340i X-Drive, azt 47.4, azt is, azt 2 is. tizeddel. Mondjuk annál több van azért a slickbe. 2 tizedekkel. Aha. Igen. Annál több van. És ezek az új, az M3 Touring meg az új M4. Azok Igen, azért meg 45. CS, meg Touring. Igen. Hát akkor ott van ahol. Ott van ahol, de szerintem a semi-slickben ennél több kell legyen. A korabeli M340i X-Drive-ot meg a 440i-t azt 2 tizeddel tudod megverni, 47.2 és azok 47.4-ek, szerintem annál több kéne legyen a slickbe. Még mindig csúszkál, tehát idő után arra mentem rá, hogy talán Csabinek megmelegedjen rendesen, de a hátulja még mindig úszik. Tehát tök furcsa, hogy elfelejthetné, hogy az kerekes. Igen? Aha. Annyira elrakja a gázra, erősebb gázra, tehát erős és viszonylag határozott a gázra, már megy is a s***et, tehát hogy nem is kell semmi. Ennyi, hogy ne hűljön. Úgyhogy még menj vele te is egy nyugodtan, próbálkozra, mert nagyon hirtelen elmegy a hátulja.
De ugye a korábbi M3-at, M4 GTS, sima M4-et, azokat is megveri 1-2 tizeddel. De elég sűrűn vannak az eredmények. Igazándiból ott van, ahol lennie kell, csak szerintem a semi-slick miatt azért 47-en belül kellene tudnia. Nem igazán tudsz vele kigyorsítani, az a baj. Aha. Hát a mostani forgatások közül a legközelebb hozzá az Emira van, az 1,5 tizeddel van előtte. Ez figyelj, lóerőben egyébként Közel. az ugye könnyebb, az kicsit gyengébb. Csak ez mindenhol hajt. De mondom, azt valahogy úgy nem annyira. Rajtnál talán, mert egyébként a rajtból A 77-tel rajtból nagyon tudtál jól eljönni. eljött, de utána mondom, ha hozzáérsz a gázhoz, már úszik a feneke. Aha. Ez tök jó. Még rád vett 2 km/h pluszba, és egyébként ugye 80-ak voltak a Mitsubishi. Én azt mondtam volna, az én rajtam a széte tökéletes volt, hogy Istenem, egy másodikra 2-vel többet. Ugye a fékkel megtámasztom, felpörög, elindul, ki se pörgött nekem. Mert ugye ráadásul az nem hazudik a mérő elméletileg. Igen, csak hogy valahogy mégis a kocsi másképp. Igen. Azt néztem egyébként a körön, hogy a másodszorra a nagy egyenesek kigyorsításra még ott is elhozták. Persze, simán. Egész türelmes. 11, neked 13 volt. Ez beragadt. Ez be, az a 113, az megragadt a kis arcodba. A mentővel mennyi volt az áthaladás? Nem mérte. 60? Nem tudta megmérni sajnos. Azt hiszem a rajtod 45 volt egyébként. Ott mondom, ott még bátor voltál. Igen. Jött 2 kanyar, aztán ment a hoppá-hoppá. Na már kevésbé húzza, vagy ő óvatosabb. Nem akart akkor a kereszteket menni. Én már egy idő után lesz bekalni. Nem, mert te ilyen fiú vagy, persze. Hát nem, már mondom, akkor melegedjen, hát. Nálam már nem lesz jó köridő. Az első kör ideje 47,123 ezred másodperc. 1 tizeddel jobb. Összidő 1 perc 29,459 ezred másodperc. Az viszont már 6-tal. Tehát 1 körön 1 tized, 2 körön 6 tized. A másodikra látszott, hogy már olyan betapadósabb. Igen. Tehát megyünk vele még fél órát, egész jó lesz. Most nézem, hogy Luja, Középső matricákot Lujik, igen. Alias Lajos. Aha. Sikerült 1 tizeddel gyorsabban menjél 1 körön, és 6 tizeddel gyorsabban 2 körön, úgyhogy 47-123-nál ragadtunk meg, ami az 550i X-Drive-val van gyakorlatilag márkán belül egy szinten. Ugyanazok a kategóriatársai vannak mögötte, és abszolútban pedig NSX NA1, RCZR, ugye ez a 47.0-ás ideje, Civic Type R, aztán előtte már ilyen 458-as Ferrari, azok már ilyen pár ezred. Meg az Emira, ami 47.0 volt, ez meg 47.1, úgyhogy a mostani forgatások közül szép tiszta körök voltak egyébként. Alapvetően igen, de ugye nagyon érdekes, mert hogy visszaérsz a gázhoz, hirtelen annyira megrúgja, és akkor minden egyes alkalommal elúszik a hátulja. De hogyha ezt elkezded használni, akkor tök jó, mert akkor bejössz a kanyarba, akárhogy is, szinte mindegy, rálépsz a gázra, akkor úgyis elúsztatja a hátulját, és akkor irányba fordul. Azt néztem, hogy ahogy megtanultad, egyre kisebbek voltak a szögek, és csak szépen ki tudtál úszkálni. Igen, azt próbáltam, de ez egyébként tök élvezetes, úgyhogy ez mondjuk nagyon jó. meglepő, hogy összkerekes autótól. Ez nagyon meglepő, igen, tehát hogy az adagolhatóság az nem jó ilyen szempontból, tehát de élménynek értem. Élvezeti faktor legalább Az jó, megvolt. igen. Drift szakosztály, ez meg volt. Igen. Ennyi. Ezek voltunk mára, jövő héten is legyetek itt majd, addig is Insta, Facebook, YouTube, TikTok, iratkozzatok fel, jövő héten találkozunk. Jövő héten jön Mixi.
Nem? Hát a fene tudja, hogy most hétvége jön-e, vagy nem úgy hétvége, hanem hogy Balaton, ki tudja, én már nem mondani semmit. Majd jön. De előbb-utóbb jön Mixi. Akiről nem tudjuk, hogy magyar bajnok-e 24-ből, vagy nem, az milyen nehéz felvétel lesz, mi? Hát majd megkérdezett tőle, hogy na, hogy értékeled a 24-et? Így, hogy másfél hét múlva derül, hogy magyar bajnok vagy, hogy értékeled magadat? Ezek leszünk jövő héten, vagy nem? Tartsatok majd akkor is velünk, sziasztok! A következő héten itt lesz velünk egy nagyon híres navigátor, aki nem tudjuk, hogy tavaly bajnok lett vagy nem, de majd kiderül a műsorban Nagy Attila, és itt lesz a pilótája is, Csomós Mixi, akiről szintén nem tudjuk, hogy bajnok lett, és itt lesz az én két pilótám is, és hoznak a HRT csapattól egy C3 Rally 2-t, ez vár rátok a héten. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.